És most nagyon jó videótól, de elhoztam az part 2-t, és nem menjél már Heidi. És elhoztam a barátnőmet. Köszönöm. Szia! Sziasztok! Sziasztok! És már fogunk így. Jó, azért ő még egy kicsit kezdő. Nekem ez a profilom. Na, menjünk el. Ugye? Hát menjünk valahova, igen. De hova? Gyere, kövessél. Amúgy az a közös velük, hogy mind a kettőnknek most cica van az oldalán. Neki is már megmutatom. Ez a sárkányló. Mert ezt kellett választani. Látjátok ott a cica? A fehér cica nekem meg fekete van. Gyere! Hát várjál. Jó, most megyünk el valahova nagyon jól helyére. Én már mentem. Hát jó van, várjál meg. Sietős dolga van. Magától megáll, láttátok ezt a lót. Amúgy a szettet én dobtam neki össze. Na gyere, kövessél. Hol vagy? Hát itt vagyok, most jövök el. Ja, most megyünk el, ugye? Most talán meg fog nyílni neked az a hely, ugye? Mert még nagyon kezdő vagy. Igazából, ha jól tudom. És hol vagy? Mert csak itt jársz. Gyere! Ugye most el fogunk menni így. Hát még nem raktam ki az új helyre, ugye azt akartam tegnap, csak nem sikerült, mert elrontottam, persze nem volt internetem. Na, gyerünk! Kicsit gyorsabban menjünk már. Elkezdtük. Hogy... Na gyere, kövessél, ha látsz. Várjál. Hát én itt vagyok. Hát gyere már! Hol vagy? Hát itt vagyok, mellettetek. Szóval még nem mentem hozzád. Na mindegy. A városi. Ez meg leszáll a lóról, várjál meg. Nem kell azért. Jó, gyere, kövessél. Na, megyünk lépésbe most. Most itt. Ó, kövessél akkor, ha tudsz. Nem maradj le szinte. Nem szeretném, ha lemaradnál. De azért ne menjél olyan gyorsan, hogy... Egy lány. Ezt hogy hívják? Nem érdekes. Menjünk magának. Én vagyok az érdekes, mert sárkánylóval van. Senkinek nincs sárkánylóval. Amúgy hogy kell, Csak hogy változtatni vele? Mit? Hát megveszed a lovat. És ez hogy kell? És ez amúgy ezek mik? Nem tudom. Én megmutatom a videón kívül. Hol vagy? Hát itt vagyok, belerakadtam egy bugorba. Várj meg ott. Megvárlak. Gyere! Hát megyek, ha jönnél. Menjünk ügetésbe, vagy hogy hívják. Gyere! Ne hagyd le a fiam! Hát menjünk ügetésbe, akkor engem mit értek? Hát hogy hagysz le? Én kell vezesselek. Jaj, azért, mert videót veszek fel, mondjuk. Aha. És ne kiabálj bele, légy szíves. De hogy kell? Ez meg megáll. De nem áll! Leila, hogy kell? Légy szíves, ne kiabálj már vele, Marci. Ne. Na. Várjatok. Amina Norsley, vagy hogy hívják? Nem amúgy. Az engem hívnak. Sziasztok! Ti hogy vagytok? Hát, amúgy ha szeretnétek harmadik részt, akkor lájkoljatok. Hát én fogom ma be, vagy az biztos van. Hát így van. 3 pont 3. Jó van.
Akkor lájkoljátok be is. Nagyon Mert szeretném. sok fejek az utakon. Már nagyon sok van azért. Megköszönöm, ha belájkoljátok, és ha fel is írja. És írjátok kommentet, hogy még milyen játékról készítsek. Tudom, csináltok a bukáról is. Oké. Na majd A mindenki. nyed. Hogy kell feltenni? Mi? Anya megengedi. Mi? Anya! Nézzük, felfogni. Nem! Nem! Ó, itt vagyok. Leila. Így. Á, Istenem. Leila. Anyának azt mondta így, hogy ne. Hát de nem ő. Leszálltam! Várj meg! Jó. Hédi, hogy rakjátok fel? De nem ő. Akkor Légy szíves, ne Oda beszélj. le? hogy kell rá izélni? Le vagyunk, Leila? Hogy kell? Aha. Mi Leila? Le vagyunk maradva nagyon. Leila, hogy kell? Mit? Leila, szia! Hát várjál már. Hát nem tudok kétfelé figyelni. De ott várjatok Várj. már, ahol vagytok. Hát így te nem tudsz oda menni. Az a Várjatok már meg. Leila. De nem tudsz oda menni, ha nem érted meg. De, Hédi se. De. Mert... Várjál, Hédi, oda vezet le. Majd ha kiviszed, ennek van olyan játszmánya, akkor ez jó. Addig beszélj. Hát, addig még utálnod. Oké. Gyere Addig azt már. mondom. Hát nem van. Hol vagy? Itt most hova kell menni? Hát vezet le. Gyere. Itt el tudsz menni, csak a sárga fejékájától jár. És hova kell menni oda át? Aha. Ha látsz? Jön Hát, előzd már be, légy szíves, Hédi. Én itt vagyok. Jó, de csúnya ló volt az. Ki veszi meg azt a lovat, hát? Ó, de ez meg belőle. Most fontos helyre megyünk amúgy, azért... Várj, megállok, te hol vagy? Várjál, de ne előzd már ki. Oké. Ja, Bocsi. vagy itt van még. De ne állj meg. Így, én így megyek, te mehetsz ott is. Az mi az a hely? Állj. Várj. Én így megyek. Mi az a hely? Ez Jorviknek majdnem fővárosa. És ezek itt vannak emberek? Igen, a játékosok amiről. Hát, igen. De hát, most majd mindjárt vége lesz, ugye? Így kell fordulni. Lehet, hogy te innen fogsz vásárolni lót. Sokkal jobbat veszek ennél a lónál, neked. Sokkal szebbet is, meg veszek nekem mindent, amit szeretnél, jó? Hogy vagy most? Most lassan megyek. Látod? Ha látsz ilyen üvegeket, amúgy megfelnézd. Milyen? Ilyen. Ezt fel kell venni, mert szükséges. Most tudsz így éve hasonlítani. De szép. Gyere már ide. Várj, szépen. Igen. Na gyere, bulizzunk egyet. De az hogy kell?
emberek. Szeretném olyan sokan meglegyen, hogy helyen legalább vagy 3 bici legyen. Tudom. Nincs buli? Még nincs, akkor gyere erre a küldetésünkre. Mi lesz küldetés? Most én mondom neked a küldetést. Majd a zöld hajóra szálljunk fel. Nem erre. Időbe álltam. Sajnos. Hát itt nem is. Ja, itt is van itt a küldetés. Ha vízből lemegyek, akkor mi lesz? Ennek van. És mi lesz? Elmondod? Igen. Mi? Mi lesz az attól? Nem látod idáig. Menjünk. Akkor máshova megyünk, Beci. Hát te nem tudsz el. Egy perces adok ki, valami húnya nézzük. Oké. Akkor most elmegy. Jó. Akkor most Heidi most elment. Au. Úgyhogy megütöttem magam. És akkor most menjünk. Hédinek, amit fogok megfelelni szerintem egy sirályt. Itt mindjárt Hédi, ugye? És beszélek ki a kamerával, nem gondolom. Ha legyen még Hédivel tartalom, akkor írjátok meg hozzá. Vagy nem Hédi, hanem Heidivel. Legyen videó, akkor írjátok meg kommentbe. Ha szeretnétek, akkor csinálok nektek videót. Mert mi szedtünk rá, hogy sokszor, igaz? Aha. Bence szerint megcsetem. Itt a ketten változtunk szinte, de jó, igaz? Változtam, na, gyere. Akkor menjünk máshova. Be kell zárni ezt a videót is. Nem videót. Hát, most lezárjuk ezt a videót, és megváltottál. És ezt majd én sem elnézést mondjuk mindenre. Ezt is így megállunk. Itt mellette mennek majd. És leszállunk. Ja? Aj! És ezt bemenjünk a vízbe? Nem. Ja, akkor mi lesz? Fogunk elköszönni. Állj ide mellé. Várjál. Hogy kell Gyere, leszállni? Remélem fognak beletogatni a videómba. Jaj! Várjál. Leila? Igen. Vagy mi? Én Aisha vagyok. Nem Leila. Csak na, sziasztok! Én Aisha voltam, és én Heidi. Sziasztok, én Heidi voltam. sziasztok! Sziasztok!